Sziasztok! A közelmúltban a Meylan cég két új bringás GPS-t is piacra dobott, ezek közül én egyet meg is kaptam tesztelésre, úgyhogy a mai videóban megnézzük, hogy mit tud a Meylannak a Navihood L2-es típusú GPS-e. Csapjunk is bele! A Meylan cég által gyártott GPS-t, az L1-est már láthattátok a csatornámon. Ez ugye egy monokróm kijelzős, nagyobb kijelzős készülék volt. Ezzel ellentétben a Navihood újabb készüléke, ez az L2-es típus, egy merőbben más utat képvisel. Nézzük is meg, hogy hogyan néz ki, és hogy mi ebben az, ami esetleg különleges. Nos, jelenleg a bringás GPS-eknek a piacán is tetten érhető az a tendencia, az a trend, hogy egyre nagyobb és nagyobb kijelzős készülékekkel rukkolnak elő a gyártók. Ezzel ellentétben a Meylan ezzel az L2-es szériával ezt az utat úgymond felrúgva egy pici kijelzős készüléket dobott piacra. Azoknak lehet ez hasznos, akiknek nem kell egy tepsi méretű GPS ahhoz, hogy elboldoguljanak úgymond. Ez az út nem feltétlenül mindenkinek ideális, tehát akik térképet szeretnének használni, vagy tényleg a nagyobb kijelzőt kedvelik, esetleg rossz a szemük, és ezért szeretnének egy nagyobb betűméretű kijelzőt használni, azoknak nyilván nem ez lesz a kedvenc bringás kompjúterük. Ugyanakkor úgy gondolom, hogy egy átlag hobbi bringásnak nem feltétlenül szükséges egy orbitálisan nagy kijelzőt rárakni a bringára. Egyrészt fölösleges, másrészt sérülékenység tekintetében is okozhat problémát, nem beszélve arról, hogy arányaiban a nagyobb kijelzős készülékek azért egy magasabb ársávban érhetőek el, úgy gondolom a többi gyártónak a piacán. Nos, ez a készülék kialakítását tekintve egy 2 colos kijelzőt kapott, ami egy színes, háttérvilágított kijelzőt takar, nem érintőképernyős kijelzőről beszélünk, a kijelzőnek a felülete, illetve az előlapi üveg az laminálásra kerül, tehát egymáshoz vannak teljesen ragasztva. Ettől a kijelzőnek a betekintési szöge is nagyon jó, illetve nem képződhet a kijelző és az üveg között pára, ami egyes Brighton típusoknál ugye problémát okozott régebben. Gyárilag a készülék kijelzője kapott egy ilyen antireflex fóliát, ami szerintem nagyon jó, tehát ez egy nagyon jó hozzáadott érték, hogy erre már úgymond nem kell költeni, és ez így teljesen jó rajta van, ezt nyilván le se szedtem róla. Nagyon jó, nem gyűjti az új lenyomatokat, és teljesen jól látható napsütésben is a kijelző. A kijelző méretét tekintve, ugye a készülékház mérete is viszonylag pici, de ettől függetlenül egy robosztus kialakítást kapott. A kávái tekintetében hasonlóak a káva méretek, az oldalsó káva méretek, mint a Brighton S500-as készüléké. Az alsó-felső kávája az viszont kisebb, tehát egy elég kompakt készülékről beszélünk. Mint említettem, nem érintőképernyős a készülék, 6 darab gombbal tudjuk használni, 6 darab baromi nagy robosztus gombbal, ami akár egy DH kesztyűben is vígan kezelhető. Hátulján a Meylan által már általánosan használt alumínium negyedfordulatos rögzítőkonzol találjuk, ami Garmin kompatibilis. Ez a fül, ez biztos, hogy nem fog letörni, hamarabb fog letörni a tartókonzolról a fül, mint erről a készülékről, de egyébként ez cserélhető, tehát 4 darab imbusz kulccsal úgymond le lehet szerelni. A készülék üzemideje az maximum 25 óra, ami a szenzorok használata és az útvonalkövetés használata kapcsán csökkenhet, de hogyha kifogynánk a szuflából, akkor USB-C porton keresztül tudjuk etetni a készüléket. A GPS navigációs műholdrendszeren kívül még Beidou, Galileo és GLONASS képes is a készülék, ezt nyilván régió szinten be lehet állítani, hogy hol melyiket érdemes használni, erről majd a későbbiekben még fogok beszélni. Emellé egy barometrikus magasságmérőt kapunk a készülékbe, amit nyilván kalibrálni kell. Ez a kalibráció ez a készülék menüjéből is elvégezhető, illetve a mobil applikációval, amit a Meylan ad úgymond a készülékeihez. Szenzorok kompatibilitását tekintve is történt előrelépés az előző L1-es példányhoz képest, így most már a radarokat, az N+ képes radarokat is kezeli a készülék.
Ezt még nem állt módonban kipróbálni, mert éppen keresek megfelelő radar eszközt, még most így piackutatás fázisában vagyok, hogyha valaki esetleg tud javasolni, van tapasztalata ezzel kapcsolatban, hogy melyik vált be, melyik nem, akkor azt nyugodtan megírhatja a kommentmezőben. Jelenleg pedálfordulatmérőt és pulzuspántot használtam hozzá, ezeket mindenféle röccenésmentesen lehetett csatlakoztatni, és mindenféle szignáldrop nélkül teljesen jól üzemelt, úgyhogy úgy gondolom, hogy ezzel a mai világban már nem is nagyon lehetne nagy probléma. A felhasználói felület tekintetében egy nagyon jó, letisztult, könnyen érthető felhasználói felületet kapunk. Magyar nyelv nincs, ettől függetlenül úgy gondolom, hogy minimális angol tudással megugorható a kezelése. Nagyméretű, vastag betűtípusokat alkalmaznak, tényleg teljesen jól látható, és a kijelzőnek a felülete az tényleg úgy van optimalizálva, hogy ehhez a kis 2 colos méretű kijelzőn teljesen jól használható és látható minden adat. A készülék személyre szabhatóságának tekintetében 8 különböző kerékpározási profilt különböztethetünk meg. Ezeknél különböző megoldásokat, illetve különböző személyre szabható felületeket tudunk megadni. 14 oldalra tudjuk az általunk fontosnak vélt adatokat megjeleníteni. Ez a 14 oldal szerintem több, mint elég. Több mint 110 metrikából tudunk választani, hogy mit szeretnénk megjeleníteni. A 14 oldalon belül vannak olyan oldalak, ami kifejezetten csak egy bizonyos funkció használata közben jeleníthető meg. Például egy pulzusgörbe, az nyilván indokolatlan, hogyha pulzusmérő nincsen csatlakoztatva az órához. Ja, és igen, grafikus oldalakat is találunk, grafikus megjelenítések is vannak, tehát nem csak számok, illetve mértékegységek jelennek meg, hanem mindenféle oszlopdiagram, magasságdiagramot tudunk megjeleníteni, úgyhogy ezzel kapcsolatosan is egy teljesen jó felhasználó barát felületet tudunk magunknak úgymond személyre szabni, kialakítani. Ami még a grafikus felületekkel kapcsolatosan érdekes, és észrevettem, hogy a Brightonnál tizedes jegyben nem jelenik meg mondjuk a sebesség grafikonon, illetve a grafikus megjelenítésen. Itt megjelenik tizedes egységben. Ugyanakkor a Brightonnál van egy olyan görbe, illetve egy olyan rész, ahol megjeleníti színesen, hogy milyen az átlagsebességhez viszonyítva a mostani jelenlegi sebességünk. Ez ebben a készülékben hiányzik. Nem egy nagy deal, de egyébként ezt szerintem még simán bele lehetne tenni, tehát a grafikus felület úgy gondolom, hogy elbírná. Az egyéb felületek is tök jól használhatóak, az oszlopdiagram az tök jól láthatóan megjeleníti, hogy éppen melyik pulzuszónában tekerünk, mennyi volt eddig a pulzuszónában tartott tartomány, amit eddig produkáltunk, úgyhogy ezek nagyon jó informatív oldalak. Az üzemidő kapcsán már említettem, hogy van a készülékben egy útvonalkövetés funkció. Nos, ezt a kis kijelzőméret miatt úgy oldották meg, hogy térképet ugye erre nincs értelme rátenni, a csiganyálas navigációnak, illetve útvonalkövetésnek sem sok értelme van, ezért a külön navigációs oldalra a turn-by-turn utasításokat, illetve az elkövetkezendő szakasznak a hosszát tudjuk kijelezni, illetve az utcanevet is megjeleníti, valamint, hogyha letérünk az útvonalról, akkor nem csak azt írja, hogy na most letértél az útvonalról, így jártál, hanem jelzi azt, hogy mennyire vagy a tervezett úttól, illetve magán a navigációs ikonon, ahol egyébként az útirányt jelölnénk, ott mintha mi lennénk az iránytűnek a mutatója, irányít minket tulajdonképpen a eredetileg tervezett útvonal irányába, úgyhogy ezt is nagyon szépen megugrották, és egy tök jól használható dolog. Valamint van még egy olyan pop-up a kijelzőn, amit be tudunk kapcsolni, hogy minden egyes felhasználói oldalnak az alján, hogyha navigációban, illetve útvonalkövetés funkcióban vagyunk, akkor az útvonalat feldobja igazából az alján. Engem ez, megmondom őszintén, zavart, én kikapcsoltam ezt a funkcionalitást, de hogyha valaki mondjuk egy sűrűbb navigációs pontokat tartalmazó útvonalat követ,
akkor lehet, hogy hasznos lehet. Valamint még érdemes megjegyezni, hogy a menüben turkálhatunk rögzítés közben is. Tehát ezt a funkciót be, illetve ki tudtam kapcsolni haladás közben is, úgyhogy ezzel sem volt igazából probléma. Az útvonal követéshez szükséges infókat azt a Mailannak a saját alkalmazásában tudjuk megtervezni. Ugye itt személyre tudjuk szabni a készüléket, mindenféle ilyen social feature-ök vannak, fényképeket tudunk megosztani, útvonalakat tudunk megosztani, és itt tudjuk ugye az útvonalakat is előállítani. Teljesen jól működött az útvonal tervezése, el tudjuk nevezni az általunk megtervezett utakat, ami viszont egy picit negatívum, illetve hiba, hogy áttöltve a készülékre az útvonalnak a nevét azt nem látjuk a kijelzőn, hanem ad neki egy sorszámot az app, és azt a sorszámot tudjuk betallózni, ezért, hogyha mondjuk több útvonalunk van, akkor tudnunk kell a hozzátartozó sorszámot. Pici apró kellemetlenség, ezt ugye meg lehet nézni magában az alkalmazásban, de jobb lenne, hogyha az útvonalnak a nevét is áttölteni a készülékre. A tesztelés során csináltam egy ilyen összehasonlító tesztet is, amikor 3 készüléket, Garmint, a Brightont és ezt a L2-es készüléket vittem el túrázni. Egy 50 kilométeres kört tettem meg, ebben volt dimbes-dombos, fás, bokros terület, volt egyenes, murvás, mindenféle hely, és az 50 kilométeren a 3 készülék egy nettó 300 méter szórásban volt egymástól. Ebből a tekintetből a Garmin mért a legtöbbet, és a Brighton mért a legkevesebbet, és az L2-es volt középen. Tehát úgy gondolom, hogy ez egy teljesen jó minőségi adat, amit ki lehet nyerni a készülékből, pláne, hogyha azt vesszük alapul, hogy a Brighton az 1 másodperces rögzítésben volt, tehát minden órámat próbálom úgy használni, hogy a legjobb minőségű adatot tudja biztosítani. Ennél ilyen megoldás nincsen, tehát ő neki nincsen ilyen mintavételezési beállítása, de ettől függetlenül egy teljesen jó eredményt mutat. A GPS pontosságánál maradva említettem az elején, hogy ugye többféle műholdrendszerrel képes kapcsolatot tartani. Ezt azért érdemes megfelelőképpen beállítani, mert hogyha nem azon a régión vagyunk, ahol egyébként az a műholdrendszer alapvetően hasznos, akkor hiába van beállítva a GPS mellé, nem fog minket segíteni. Én egyébként belefutottam egy olyan kis lukba, hogy a bükkben túrázva a GPS és GLONASS kombó volt beállítva a kijelzőn, illetve a készüléken, és ott, ahol a bükki kék becsatlakozik, a száraz színva becsatlakozik az egri országútba, ott van egy ilyen nagyon fás, köves, völgyes rész, ott egyszer csak eltűnt a GPS vétel, majd kisvártatva magára talált a készülék, és onnantól kezdve megint tökéletesen működött. Ezután átállítottam GPS plusz Galileo módba, és onnantól kezdve egyébként nem történt ilyen többet. A készüléket jelenleg még Magyarországon nem forgalmazzák, tehát nincs forgalmazója. Az ára az 100 euró alatt lesz, és ezt most online lehet megvásárolni külföldi webshopokban, de hogyha esetleg Magyarországról valaki szeretne foglalkozni ennek a forgalmazásával, akkor nyugodtan keressen meg e-mailben, és akkor adok elérhetőséget a céghez. Amit még érdemes elmondani a teljesség igénye miatt, hogy aminek szűkén vagyunk a készüléknél, az a belső memória, illetve a felhasználó által hozzáférhető memória. Ezt egyébként úgy orvosolta a cég, hogy van egy olyan funkció, amit hogyha bekapcsolunk, akkor ha feltöltjük, szinkronizáljuk az utakat magáról a készülékről, akkor felkerül ugye a felhőbe, és automatikusan törlődik a készülékről, ezzel nem terhelve a készüléknek a belső memóriáját. Ketté van osztva a memória, külön van, amit az útvonalrögzítésekhez használhatunk, és külön van, ami az útvonalkövetésnek a térkép adatait, illetve navigációs adatait tartalmazza. Összességében azt kell mondjam, nagyon meg vagyok elégedve ezzel a kis kompjúterrel, és tényleg kicsi, és elrugaszkodik azoktól a trendektől, ami manapság jellemző, úgymond a bringás GPS piacon, hogy nagyobb és nagyobb kijelzőjű készülékeket
dobnak piacra, sokszor fölösleges funkcionalitásokkal telerakva, amit nem biztos, hogy egy átlag felhasználó ki fog használni, de ez tényleg az átlag hétköznapi bringásoknak úgy gondolom, hogy a nagy részének megfelelő társa lehet a mindennapokban. Úgyhogy köszönöm a Mylannak, hogy elküldték nekem ezt a GPS-t és kipróbálhattam, és kíváncsian várom, hogy hogyan fog majd ez megbirkózni a piacon a nagyokkal, és kíváncsian várom a véleményeteket, hogy nektek hogy tetszik ez a GPS. Ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, ha szeretnétek még ilyen és hasonló tesztvideókat látni. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!